there you go. Translator, please. So this 42 lala. Okay. Boj Raj. Okay. Om Agyanatimarandasya Gyanagya Shalakaya Chaksurun Vididam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya-manovistam Stapitam Jena Bhutale Sayam Rupa Kadamayam Dadati Swamadandikam Adadanaschanandantai Vidamya Puna Puna Srimad Rupa Padam Bhujo Tulisyam Dandanmani Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktarinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Manjakalpatrubhyascha Kripasinubhaivacha Pattanamariyo Vaishnaviyo Namo Hare Krishna. So just to put us in Braj mood, I'm going to sing a little Vrishvasa bhajan. Most, hogy a Vraja hangulatba kerüljünk, akkor egy Vrishvasa bhajan fogunk énekelni. That will pull our hearts straight to Braj. Ami a szívünket el fogja húzni egyenesen Vrajába. Because we're already in New Vraja-dhama, this will pull your heart to Old Vraja-dhama. Persze már itt vagyunk új Vraja-dhamában, de ez meg a régi Vraja-dhamában. It's very simple. The part that comes again and again, you'll learn in 2 seconds. Nagyon egyszerű, ugyanaz a rész ismétlődik, 2 másodpercig tart megtanulni. Sri Radhe Vraja-dhama Sukakari Radhe Shama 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 Sri Radhe Vraja-dhama Sukakari Radhe Shama Shama Shama. Vraja-dhama means the residents of Braj. Vraja-dhama az azt jelenti, hogy Vrajának a lakói. It's like you're all the new Vraja-dhama. Ti mindannyian új Vraja-dhamák vagytok. Vraja-dhama Mana means the heart. Mana azt jelenti, hogy szív. Vraja-dhama Mana Sukakari, who delights the hearts of all the Vrishvasis. Aki ragyogóvá teszi a Vrajavásziknak a szívét. Radhe Sham, Shama Sham. Sri Radhe Vraja-dhama Sukakari Radhe Shama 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 Sri Radhe Vraja-dhama Sukakari Sri Radhe Vraja-dhama Sukakari Radhe Shama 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 Sri Radhe Radhe Shama Momukuta Makala Grita Kundala Galega Janti Mala Momukuta Makala Grita Kundala Galega Janti Mala Chalanupura Rasa Sala Radhe Shama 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 Chalanupura Rasa Sala Radhe Shama
should dispose our heart to Vraj. Ez a szép bhajan, vizsgászi nyelven, ez a szívünket Vraja-ba vonzza. So today we're going to discuss about Janmastami. Mai napon Janmastamiról fogunk beszélni. And in the 10th canto, in the 5th chapter, in the first verse, a 10. ének 5. fejezetének első verse. In the purport, Srila Prabhupada describes that Jiva Goswami and Vishwanath Chakravarti Thakur have proved using various pramans that Krishna is the son of Nanda and Yasoda. A Srila Prabhupada magyarázatban elmondja, hogy Jiva Goswami és Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázati alapján be lehet bizonyítani, hogy Krishna, Yashoda mama és Nanda Maharajnak a gyermeke. Rajendranandan Shamsundar, Swayam Bhagavan, he is the son of Nanda and Yasoda. Ő Nanda Maharaj és Yashoda anyjának a gyermeke. Vasudev Krishna, he is the son of Devaki and Vasudev. Vasudev Krishna, Vasudev és Devakinak a gyermeke. So we're going from Gopal Champu and Nanda Vrindavan Champu to discuss all of these secret things. A Gopal Champu és a Vrindavan Champu, ez mindezeket részletesen elmagyarázza. And Srimad Bhagavatam. És a Srimad Bhagavatam. So we know that in Mathura there was a very cruel fellow named Kans. Tudjuk, hogy Mathurában volt egy nagyon kegyetlen fickó, akit úgy hívták, hogy Kamsa. Who apparently was the son of Maharaj Ugrasen. Aki úgy nézett ki, hogy Ugrasen Maharajnak a fia. But Maharaj Ugrasen was a great devotee of the Lord. How is it possible that he got such a demon son? De Ugrasen Maharaj az Úr Krisnának nagy baktája, szóval hogyan lehet, hogy egy ilyen démon fia van? Because we have heard how cruel this Kamsa was. Mert tudjuk, hogy milyen kegyetlen ez a Kamsa. Actually, in the Puranas it's described that he's not actually the son of Maharaj Ugrasen. A Puránák leírják, hogy valójában ő nem Ugrasen Maharajnak a fia. Last month was the month of Shravan. Az utolsó hónap, az Shravannak a hónapja. Now we started the month of Bhadra, second month of rainy season. És most meg elkezdjük a Rainy season. esős évszak elkezdődik. And this today is the 8th day of the dark half of the month of Bhadra. És ez a Bhadra hónapnak a 8. napja ennek a sötét részének. Krishna Padastami, Krishnastami day. Krisna-völgynek a napja. So anyway, in that month of Shravan, it is very common in India that the young girls will go home to visit their mother and father. Shravan hónapban, Indiában ez egy szokás, hogy a lányok meglátogatják az apikat és az anyukat. I lived in India almost 30 years, I've seen this. Ezt ott élek most már 30 éve, és ezt mindig látom. So, Maharaj Ugrasen's wife, Padmavati, she went to visit her father in Shravan. Ugrasena Maharajnak a felesége, Padmavati, ő elment, hogy meglátogassa a Shravan alatt a szüleit. And one day she was walking in the garden, Egy napon sétált a kertben, and there was one daitya named Dramila, és volt egy Dramila nevezetű daitya, who was flying in the sky at that time. aki ott repült az égén pont akkor. And he was struck with lust, seeing the beauty of Padmavati. És előalkotott rajta a kéj, ahogy megpillantott a Padmavati. Now he was a very powerful daitya, he could change his form at will. Ő egy nagyon hatalmas daitya volt, meg tudta változtatni a formát. So he took the form of Maharaj Ugrasen És felvette Ugrasena Maharaj and began to formáját. walk from the other end of the garden. És a kert másik végéből kezdett sétálni. Padmavati was so happy to see her husband had come there to visit her. És Padmavati nagyon boldog volt, hogy látta, hogy a férje eljött, hogy meglátogassa őt. They're in a beautiful garden, it's rainy season, cool breezes are blowing, flowers are blooming. Ez egy csodálatos kert, a esős évszak hozza a kellemes hűsítő szellőt és illatokat. So they began to enjoy in the garden. És akkor élveztek a kertben. Now at that time, every woman knows her husband. She could see, this is not my husband. És ebben a pillanatban rájött, hogy ez nem az ő férje. And she cursed that embryo. És megátkozta az embriót. But since he was a very powerful demon, he could not be affected by her curse.
hogy ha bár egy nagyon erős démon, az átkának köszönhetően mégsem legyen képes He had a part to play in Krishna's lila. hanem szerepet kelljen játszani a Krishna lílájában. Therefore, Kans is not actually the son of Maharaj Ugrasena. És itt Kamsa, ő igazából nem Ugrasena Maharajnak a fia. Therefore, he was very, very cruel. He was son of a demon. És ezért volt nagyon-nagyon kegyetlen, mert egy démonnak a fia. Now, there was one great king named Devamida. Volt egy nagy király, akit úgy hívtak, hogy Devamida. Devamida, he had two wives. Devamidának két felesége volt. One was a Kshatriya, which is natural. Kshatriya will marry a Kshatriya. Az egyikük Kshatriya volt, ami természetes, mert ők Kshatriákkal házasodnak. Other wife was a Vaishya, A másik felesége pedig Vaishya volt. which is permitted. We can marry down, we can't marry up. Ami engedélyezett, mert lefelé lehet házasodni, felfelé meg nem. From the Kshatriya wife, he had a son named Maharaj Surasena. A Kshatriya feleségétől volt egy fia, akit úgy hívtak, hogy You all heard of Surasena Maharaj Maharaj. Surasena. Hallottatok már Surasena Maharajról? And Maharaj Surasena had a son named Vasudev. És Surasena Maharajnak a fia Vasudev. Not Vasudev, Vasudev. Vasudev. And from the Vaishya wife, he had a son named Parjanya Maharaj. És a Vaishya feleségétől Parjanya Maharaj született. Krishna's grandfather is Parjanya Maharaj. Krishna nagypapája, ő Parjanya Maharaj. And Parjanya Maharaj, because he was the son of the Vaishya wife, he became the king of all the cowherds. És mivel Parjanya Maharaj, ő a Vaishya feleségnek a fia volt, ezért ő lett a tehénpásztorok királya. And on the other side of the river Jamuna from Mathura, he established his kingdom in a very beautiful place called Gokul. És a Yamuna másik oldalán egy nagyon szép helyet hozott létre, amit úgy hívnak, hogy Gokula. We know the meaning of Go. Tudjuk, mit jelent az, hogy Go? Cow, what do you say? Tehén. Tehén. Tanya. Sounds like, Tahir. Tahan. Anyway, they go, whatever you call them. Így csinálnak a gárdisígátok. So that place, Gokul, there was many cows. Gokulában nagyon-nagyon sok tehén van. And Parjanya Maharaj, he had 5 sons. Parjanya Maharajnak 5 fia volt. Upananda, Abhinanda, Nanda, Sunanda, and Nandana. 5 Nandas. 5 Nanda. And you notice the middle one was Nanda. És a legkisebb volt Nanda. Középső. And in a village nearby, there was a very wonderful goat named Sumukha. És a közeli faluban volt egy nagyon szép nő, akit úgy hívtak, hogy Sumukha. Who had a very beautiful daughter named Yashoda. Akinek volt egy nagyon-nagyon szép lány, akit úgy hívtak, hogy Yashoda. You know the meaning of Yashoda? Tudjátok, mit jelent, hogy Yashoda? Igen. Fame. Yashoda means who gives fame. Yashoda, aki hírnevet ad. Da means to give. Yashoda. Kirtida, just like kirtan. Kirtida means to give glory. Kirtida az azt jelenti, hogy kirtan, aki dicsőséget ad. Vrishabhanu Maharaj's mother's name is Sukada, who gives happiness. Sukada, ez pedig azt jelenti, hogy boldogságot ad. All the original Vrishvasis, they're givers. Az eredeti Vrishvasik, ők mind adnak valamit. And they're all givers. Denivala. Mindennyian adnak valamit. Ab ye sab denivala chale gaye, only denivala rahe gaye. Now all the givers have gone away, only takers are left. És most már mindenki elment, aki adni akar, és csak azok vannak ott, akik kapni akarnak. But all the original Vrishvasis have very beautiful name, Yashoda. De az összes eredeti Vrishvasinak nagyon gyümölcsön. And seeing that Yashoda and Nanda Maharaj's qualities were very evenly matched, they arranged their wedding.
És látták, hogy Jasóda és Nandának a tulajdonságai nagyon összeillenek, ezért elrendezték az esküvőjüket. And Yashoda became the wife of Nanda Maharaj. És Jasóda Nanda Maharajnak a felesége lett. Now, as Pradanya Maharaj became very old, És amikor Pradanya Maharaj nagyon öreg lett, he gave the kingdom over to his eldest son, Upananda. akkor a királyságot odaadta a legidősebb fiának, Upanandának. Because this is a natural course of events. The eldest son becomes the king. Mert általánosságban ez így történik, hogy a legidősebb fiú lesz a király. But one day, Upananda, he called a meeting of all the cowherds. Egy napon Upananda összehívta az összes tehénypásztort. And in that meeting, he began to describe the glories of Nanda. És ezen a találkozón elkezdte dicsőíteni Nandát. Actually, it appeared he had 5 mouths as he described Nanda's glories. Valójában úgy nézett ki, hogy 5 szája van, és azzal dicsőíti Nandát. Hearing himself being glorified, Nanda put his head down. És Nanda hallotta, hogy dicsőítik, és így lehajtotta a fejét. Stop, stop, stop. Állj meg, állj meg. Guide me, guide me. And in that meeting, Upananda, he made a proposal. És Upananda ezen a találkozón tett egy javaslatot. That actually Nanda Maharaj, he's more qualified than me. Nanda Maharaj, ő képesítettebb nálam. And after all, I'm Upananda. Upananda means the follower of Nanda. És a nevem Upananda, ami azt jelenti, hogy Nanda követője. So I propose that Nanda Maharaj should become our king. És ezért azt javaslom, hogy Nanda Maharaj legyen a királyunk. And immediately this resolution was passed by unanimously. És egyhangulag mindenki elfogadta ezt a javaslatot. And all the Vrishvasis became very, very happy with this resolution. És ezzel az eredménnyel minden Vrishvasi nagyon boldoggá vált. Everybody was very happy. Mindenki nagyon boldog volt. Our GBC would be very happy if they could pass a resolution that everybody was happy with. A GBC is nagyon örülne, hogyha lenne egy olyan javaslat, amiben mindenki egyetért. But this is Vraj. Wonderful things can happen in Vraj. De ez Vraj, csodálatos dolgok történhetnek. So Nanda and Yashoda became the king and queen of the Vrishvasis. És így Nanda és Yashoda, ők lettek a Vrishvasiknak a királya és királynője. Meanwhile, in Mathura, as we described, there was a very wonderful fellow named Vasudev. Ez alatt Mathurában, ahogy már elmondtuk, volt egy nagyon kedves személy, akit úgy hívtak, hogy Vasudev. And Ugrasen had a foster daughter named Devaki. És Ugrasenának volt egy lány, akit úgy hívtak, And seeing that Devaki and Vasudev, their qualities were matched, they arranged their wedding. És mivel látták, hogy az ő tulajdonságai milyen jól összeillenek, így elrendezték az esküvőjüket. Very wonderful wedding ceremony took place, with a great pomp and ceremony. Egy nagyon csodálatos házassági ceremónia, nagy pompával. Now, in Indian wedding, it's very, very dramatic. Az indiai házasságok nagyon-nagyon drámaiak, nagyon megmozdítanak. It's hard for us Westerners to understand. Számunkra nyugatiak számára nagyon nehéz megérteni. Because the girl, she's never lived outside the protection of her father. Mert a lány sose hagyta még el az apjának a védelmét. Now she's leaving her father's house, going to her father-in-law's house. És most elhagyja az apjának a házát, és az apósa házába megy. And in some communities I've seen in Braj, they draw this drama completely out. És néhány közösségben, Vrajában ezt láttam, hogy ezt az egész drámát, ezt nagyon mélyen megélik. At the end of the wedding, that is called bidai. They're bidding goodbye to the father. Van a ceremóniának a vége, amit úgy hívnak, hogy bidája, amikor az apától így nagyon The girl and her mother are embracing and crying. megölelik egymást, sírnak. Her father's embracing and crying. Az apa megöleli őt, All sír. the grown men are crying. Minden lány sír. I have to explain this because you don't understand the drama of this scene. Azért mondom el, hogy úgy értitek meg ezt az egész drámát, ami történik. And in some communities what happened, then the new bride, she sits in a car and they go away. És pár közösségben akkor így az új asszony beül egy kocsiba és elmegy. And after a few minutes they again come back. És egy pár perc múlva visszajön. And she runs to her mother is crying, all the ladies are crying in the house. And the father comes and everybody's crying. És akkor sírnak, az összes hölgy sír, aztán jön az apa, ő is sír, minden It's very, very dramatic, very emotional affair. Nagyon érzelmes, nagyon megérintő. One time I was describing this, there was one Indian lady sitting in the audience.
Egyszer, amikor ott voltam, volt ott egy indiai hölgy, and she began crying, remembering her wedding. és akkor ő is elkezdett sírni, akkor csak emlékezett a saját esküvőjére. So just to let you understand, because Prabhupada says the girl may feel some uncomfort, so I'm just describing the scene. És azért mesélem ezt el, mert Srila Prabhupád is magyarázza, hogy az a fiatal asszony egy kis kényelmetlenség. So sometimes one member of the family, like brother, will go with her. És hogy emlékezzen a családjára, akkor az egyik bátyja az vele tart. So comes, he thought, I will drive the chariot. És Kamsa gondolta, hogy majd én vezetem a szekeret. And he was driving through the streets of Mathura. És Mathura utcáin keresztül hajtotta a szekeret. And all the citizens were very happy seeing the young couple. És minden állampolgár boldog volt, hogy látta a fiatal párt. Devaki Vasudev ki! Devaki Vasudev ki! Everyone was very joyful. Mindenki nagyon örült. Suddenly while they were driving, there was a voice from the sky. Hirtelen, ahogy haladtak, megszólalt egy hang az égből. Can't you fool! You do not know the 8th child of your sister will kill you! Kamsa, te ostoba, nem tudod, hogy a hugodnak a 8. gyermeke meg fog téged ölni? 8th child is going to kill you! A 8. gyermek meg fog téged ölni. Atavala tera kal. Atavala tera kal. 8th child will kill you. A 8. gyermek meg fog ölni. So Prabhupada explains that Kamsa was a demon in control of his senses. Even family relations meant nothing to him in face of some obstruction to his sense gratification. Prabhupád elmagyarázza, hogy mivel Kamsa egy démon, nem tudja kontrollálni az érzékeit, és még a családi kapcsolatok se He számítanak. grabbed Devaki, was ready to cut off her head. Elkapta Devakit, és kész volt, hogy levágja a fejét. Somehow Vasudev, he made so many, tried to argue so many things. Death is born with the body. It's natural. It's going to happen anyway, no matter what you do. És Vasudeva akkor kezdett felhozni mindenféle érveket, ne csináld ezt, úgyis meghalunk, ez a test, ez mulandó. We change from body to body just like a worm crawls from one leaf to the next leaf. Úgy váltjuk a testeinket, ahogy egy hernyó mászik át az egyik levélről. But Kamsa was not in any mood to hear any philosophy. De Kamsa nem volt abban a hangulatban, hogy filozófiát hallgassa. So Vasudeva thought, well, let me save the situation now, and in the future we'll see what to do. És Vasudeva gondolta, hogy mentsük meg most a helyzetet, aztán majd jövőben meglátjuk. He said, actually, the oracle said that it's not your sister who will kill you, it's her 8th son, and who knows, maybe not 8 sons will be there. Igazából a jóslat azt mondta, hogy nem Devaki fog megölni, hanem a 8. Maybe no children will be there. Lehet, hogy nem is lesz gyerekünk. Maybe daughters will be there. Lehet, hogy csak lányaink lesznek. So anyway, so he promised, because everybody knew Vasudeva's promise as good as gold. És Vasudeva pedig ígéretet tett neki, tudja mindenki, hogy mi volt az. I will bring every child born to us to you, you can do as you like. Minden született gyerekünket odadom neked, és azt csinálsz velük, amit akarsz. Seeing Vasudeva's nobility, Kamsa's heart was changed a little bit. És látva ezt, Kamsának a szíve egy kicsit megváltozott. He knew Vasudeva will never break his word of honor. Tudta, hogy Vasudeva sosem fogja megszegni a fogadalmát, az ígéretét. Thus Devaki was saved. És azt mondta, jó, itt Usually Devakinek thought we'll see how to save the children. és akkor így utána rájöttek gondolkozni, hogy a gyerekeket hogyan mentsék meg. But Vasudeva had no faith in Kans. De Vasudevnek nem volt hite Kamsának. His Prabhupada says, who has uncontrolled senses, he cannot be trusted. Prabhupád is azt mondja, hogy akinek kontrolláltanak az érzékei, abban nem lehet megbízni. And so it came to be that Vasudeva had a son. És így aztán az történt, hogy Vasudevnek fia született. Now you have to imagine the scene. El tudjátok képzelni ezt a This helyzetet. type of noble persons we don't see anymore in Kali Yuga. Ilyen személyeket a Kali Jugában már nem is láthatunk. His first son has been born. Megszületett az első fia. He knows it's his duty to take it to Kans. Tudja, hogy kötelessége odaadni Kamsának. Kans may kill the son. Kamsa lehet, hogy meg fogja ölni a fiát. Can anybody do like that? Take his son to a demon? Vagy bárki ezt meg tudná tenni? Egy démonnak odaadni a fiadat úgy, hogy tudod, hogy meg fogja ölni. But Vasudeva knows he has to keep his word of honor. De Vasudeva tudta, hogy az ígéretét be kell tartania. And Devaki's there with their firstborn child. És Devaki látta az elsőszülött fiát. Her eyes are pleading, please, please. És könyörögtek a szemei, kérlek, kérlek. But on the other side, she knows he has to keep his word. De máskülönben tudta, hogy meg kell tartani a szavát.
she may never see this son again. És tudta, hogy nem fogja újra látni a fiát. Vasudeva took that son from her arms. Vasudeva fogta, elvette a kezéből a gyermeket. He went to King Kamsa's palace. Elment Kamsa király palotájába. Kamsa's son has come. Kamsa fia kijött. But seeing the nobility of Vasudeva, his heart was changed. De látva Vasudeva nemességét, a szíve megváltozott. Vasudeva offered that son to Kams. Vasudeva felajánlotta azt a fiút He Kamszának. said, it's all right. This is first son. Oracle said eighth son. I have no fear from this son you're taking home. Azt mondta, ez az első fiú, a jóslat a 8-ról beszélt, nem kell aggódnunk, ezt Kams had a hazakérjük. little bit of change of heart. Így Kamszának By a the fiának a szíve egy association kicsit Great megváltozott. devotee like Vasudeva. Mert meglátott egy ilyen nagy baktát, mint Vasudeva. But Vasudeva, he had no faith on Kamsa's word. De Vasudevnak nem volt hite Kamsa szavában. And then, seeing this, Narad Muni was watching this whole scene. És Nárada Muni látta ezt az egész történést, He wanted to speed things up so Krishna will come quickly. és akkor egy kicsit szerette volna meggyorsítani a dolgokat, hogy Krishna gyorsabban jöjjön. So he took Kams to a secluded place. És akkor elvitte Kamszát egy bizalmas helyre. Do you know what's going on? Tudod, mi történik? Have you heard? Hallottad? Did you see it on the internet? Láttad az interneten? It's all over the internet. Az egész internet tele van vele. I read it on Sampradaya Sun. All the demigods are taking birth in the Vraja-dhama and what's the other dynasty? All the different dynasties are taking birth. All the demigods. Minden félisten megszületik a Bódzsa és a másik dinasztiákban. Did you hear it? Hallottad? And you don't know, these demigods, they're very tricky people. Tudod, hogy ezek a félistenek nagyon trükkösek. The voice from the heavens said it was the eighth son. A hang az égből azt mondta, hogy ez 8. gyermek. You don't know how these devas count. De nem tudhatod, hogy ezek a félistenek hogy számolnak. If we count from this side, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This is 8. Hogyha arról számolsz, akkor az a 8. But if we count from this side, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This could be 8. De hogyha erről számolsz, akkor meg az a 8. Wherever we start from, anyone could be the 8. Szóval akárhonnan These devas can be trusted. They're very tricky fellows. bármelyik lehet a 8. Anyone could be the 8th child. Nem bíz a félistenekbe, ezek nagyon And then trükkösek. Kams consulted with his ministers, who were all demons. És akkor Kamsa konzultált a minisztereivel. So by association with the demons, his heart again was changed. És a démonokkal való He had társulat Vasudeva and Devaki thrown in jail. a szíve újra megváltozott, és Vasudevát és Devakit börtönbe tette. And then just see how cruel. We don't even want to imagine how cruel this Kams is. Nézzétek, milyen kegyetlen, el se tudjuk In front of képzelni. his own sister, he took that child and smashed it on the stone. A húgának a szeme láttára fogta a gyermekét, és szétzúzta a We körét. didn't even like to think about such a thing. És mi még nem is But tudjuk this is gondolni, how hogy ilyen demon dolog this lesz. Kams was. De ilyen démon volt Kamsa. Like this, 6 times it happened. És ez 6-szor megtörtént. Now, who are these 6 sons? Kik voltak ezek a 6 fiúk? They were all the sons of Marichi. Ők mindannyian Maricsinek a fiai, They had been cursed to be killed like this. akiket megátkoztak, hogy így legyenek And megölve. who were those 6 sons? És ki volt ez a 6 fiú? Kam, Krod, Lo, Mo, Mad, and Matsari. Our very dear friends. Ez kedves barátaink. We keep them all in our heart very closely. Nagyon közel tartjuk őket a szívünkben. Now, Sanatana Goswami in his Vaishnava Tosani Tika, he describes something Sanatana Goswami leírja a Vaishnava Tosanitikában, that actually Devaki represents Bhakti hogy Devaki, ő a Bhaktit képviseli. and Kams represents material consciousness. És Kamsa, ő az anyagi tudatot. So Devaki, she is afraid of Kams. Bhakti fears material consciousness. Devaki, ő fél Kamszától, mert Bhakti, ő fél az anyagi tudattól. By that fear, all of these things, Kam, Krod, Lobh, Mad, Matsari, they're wiped out of our hearts. És ez a félelem, ez kitisztítja mindezeket a dolgokat a szívéből. All these 6 things are wiped out from the heart of Devaki. Mindez a 6 dolog kitisztul Devakinek a szívéből. Now 7th embryo appears. Aztán megjelent a 7. embrió. Now we've heard that this was Balaram. És hallottuk, hogy ez Balaram. That actually, Jiva Goswami has described that just like Krishna never leaves Vrindavan, Balaram also never leaves Vrindavan.
Jiva Goswami elmagyarázza, hogy ugyanúgy, ahogy Krishna sosem hagyja el Vrindávant, ugyanúgy Baladev This was sem the hagyja el. expansion of Baladev called Mahasankarshan. És ő Baladevnak a kiterjedése volt, akit úgy hívnak, hogy Mahasankarshan. And within the womb of, he sent Rohini to Braj, within the womb of Rohini was actual Balaram. És Rohini méhében, aki Vraja-dhama volt, ott volt a valódi Balaram. So when she was pregnant for the 7th time, És így, amikor hetedszerre volt el, then Krishna called Yogamaya. Krishna hívta Jogamáját. And he said, you take this embryo from Devaki's womb and transfer it to the womb of Rohini and Braj. És azt mondta, hogy fogd ezt az embriót Devaki méhéből, és tedd át Rohini méhébe, Vrajába. So because he was he'll be attracted to the womb of Rohini, attraction means akarshan. Mivel őt Rohini méhében vonzották, a vonzás azt úgy hívják, hogy akarshan. It's like we know this word Krishna comes by Sunday, it becomes Krishna, Karshan, Krishna. Ugyanígy ebben a szóban is ott van Krishna akarshan. So he'll be known as Sankarshan. Ezért őt úgy fogják ismerni, hogy Sankarshan. And because he'll give pleasure to all his family members, he'll be known as Ram. És mivel ő örömet ad a családtagjainak, ezért úgy is fogják ismerni, hogy Rám. And because he'll be very strong, he'll be known as Balabhadra. És mivel nagyon erős, úgy is fogják ismerni, hogy Balabhadra. Now, Radha Govinda Swami one year, he gave class in English for us on Janmastami. He described that one Vaishnava has written very interesting thing in his book. Radha Govinda Swami, ő tartott egy leckét, és egy nagyon érdekes dologról beszélt. That Krishna has given all the names for Balaram. Krishna adta mindezeket a neveket Balaramnak. Why? Miért? Because somebody may get doubt. Mert lehetnek valakinek kétségei. We know Krishna's tu Bhagavan Swayam, Krishna's Supreme Personality of Godhead. Tudjuk, hogy Krishna az Istenség legfelsőbb személyiség. Balaram is his expansion. Balaram az ő kiterjedése. Now Balaram's coming as older brother. De Balaram úgy jön, mint a bátyja. So somebody may get doubt who's actually the Swayam Bhagavan. És így valakinek kétsége lehet, hogy ki igazából Swayam Bhagavan. But we see when there's name giving, then it's always at least mother or father, maybe uncle and auntie, maybe grandfather, some Jace, some senior person gives the name. De láthatjuk, amikor névadásról van szó, akkor az apa vagy az anya, a nagynéni, a nagybácsi, vagy a nagypapa, vagy a nagymama, de lényeg, hogy valaki idősebb személy az, aki adja a nevet. So Krishna has given all the names even before the birth so that everybody knows he's in senior position. De Krishna adta mindezeket a neveket, még mielőtt megszületett volna, és így mindenki tudhatja, hogy Krishna van a felsőbbrendű helyzetben. And so that Mahasankarshan merged with the Baladev who was already in the womb of Rohini. És így Mahasankarshan beleolvadt Baladevbe, aki már eleve ott volt Rohininek a méhében. And everyone understood that Devaki's 7th pregnancy was miscarriage. És így mindenki azt gondolta, hogy Devaki 7. terhességében elvetél. But Baladev had appeared there first because Guru's business is to clean the heart. De Baladev azért jelent meg először, mert a Gurunak a dolga, hogy megtisztítsa a szívet. Because next we know Vasudev is going to appear within that womb. Mert tudjuk, hogy következőleg Vasudev fog megjelenni az So Guru's business to make our heart very clean and nice place. Now we have so many thorny desires, Krishna can't come. Mert a Gurunak a feladata, hogy megtisztítsa a szívünket, hogy egy kellemes helyet készítsen a terő, ahova Krishna be tud lépni. And we know that Baladev, he's Guru Tattva, so he came there to clean and make everything very nice and special. És Baladev, ő Guru Tattva, és azért jön, hogy mindent megtisztítson, és megteremtse a kedvező atmoszférát. Now Krishna took shelter in that womb. És akkor Krishna menedéket vett a mélyben. Vasudev Krishna. Meanwhile, we'll go back to Braj. Ez alatt, hogyha visszamegyünk Vrajába, All the Vrishvasis under the reign of Nanda and Yasoda were very, very, very happy. minden Vrishvasi, Nanda Maharaj és Yasoda anyának az uralkodása alatt nagyon-nagyon They had boldog volt. no difficulty whatsoever. Semmiféle nehézséggel nem kellett szembenézni. Only one unhappiness was beating on their heart. Egyetlen fájdalom volt, ami szorította a szívüket. That Nanda and Yasoda had no child. Hogy Nandának és Yasodának nincsen gyermeke. Otherwise they were very happy, no problem. Máskülönben nagyon boldogok voltak, nem volt semmi problémájuk. Sometimes they suggested that Nanda, you perform this vrat. És
És néha javasolták, hogy nem, de be kell mutatni You worship this Devi Devata. Imádd ezt a Devi Devatát. You do this, you follow this vow. Kövesd ezt a fogadalmat. But Nanda Maharaj, he only had faith in his Shalagram Maharaj. If Lord Vishnu desires, I'll get son, otherwise no son will come. De Nanda Maharajnak csak a Salagrámjában volt hite, hogy majd, hogyha kell, But akkor küld nekem egy fiú. to keep his citizens happy, he would perform these vrats and pujas and Devi Devata worship. És azért, hogy az állampolgárokat elégedettek legyen, akkor bemutatta ezeket az imádatokat a déviknek, dévatáknak, vratákat. But no child appeared. De nem jelent meg a gyermek. After a long time. Hosszú idő után sem. Actually, Radha-Krishna Ganadeshadipika describes Nanda Maharaj has got salt and pepper beard. We made just salt beard, but it's salt and pepper beard. A Radha-Krishna Ganadeshadipika leírja, hogy Nanda Maharajnak ilyen pirosas... Means some white hairs are coming. Só és borsa szakállait, ahogy láthatjuk, itt csak a sórész van. Means black and white, some white hairs is coming. Szóval fekete és fehér, az azt jelenti, hogy már kezd őszülni. If you saw the serial Krishna, you saw Mother Yasoda also has some white hairs. És láthatjátok néha, hogy Yasoda mamának In is young age they didn't get child. őszhajszálai. After a long time. Fiatalon nincsen nekik gyermekük, hanem hosszú idő után születik. So one day in Braj appeared a very interesting lady with white hair all dressed in saffron. Egy napon Vrajában megjelent egy nagyon érdekes hölgy, aki sáfrányruhába volt öltözve. Just like a sadhvi. Úgy, mint egy szadvi. And she had 2 children with her. És 2 gyermeke volt. Now the Brishbasis had too much faith on sadhus and sadhvis. És a Brishbasiknak nagyon nagy hite volt a They immediately fell at her feet. They immediately fell at her feet. Egyből leborultak a lábaihoz. Where do you come? Who are you and what do you desire? Miért jöttél? Ki vagy te? Mi a vágyad? Said, I'm coming from Avantipur, Ujjain. Avantipurból, Ujjainból jöttem. Where Bhakti Charan Maharaj has built a beautiful white marble temple you can go and see. Ahol Bhakti Charan Maharaj épített egy csodálatos márvány templomot, ahol el lehet menni megnézni. And my name is Purnamasi. És az én nevem Purnamasi. I'm the mother of Sandipani Muni. Sandipani Muninak vagyok az And these are the children, my grandchildren. Ezek az unokáim. Nandi Mukhi and Madhumanga. Nandi Mukhi és Madhumanga. And I'm expert in Jyotish Shastra. De Jyotish Shastrának vagyok a szakértője. Astrology. Asztrológia. And I have calculated that very soon Nanda and Yasoda will get a son. És kiszámítottam, hogy nagyon rövid időn belül Nandának és Yasodának fia fog születni. What did she say? Very soon Nanda and Yasoda will get a son. Mit mondott? Hogy Nandának és Yasodának nagyon gyorsan lesz egy fia. I want to see that event, so you please make some nice kutir for me to stay. Én ezt meg akarom nézni, szóval rendezzetek el nekem egy kutírt, ahol tudok maradni. On the bank of Jamuna. A Yamunának a partján. So they made a little paran kuti for Purnamasi to stay. És csináltak neki egy kis kutírt, ahol Purnamasi ott tudott maradni. Meanwhile, she came to Nanda and Yasoda, and she told them that if you actually want to get a son, you have to very carefully follow the Ekadasi Vrat for 1 full year. És akkor ő meg elment Nandához és Yasodához, és azt mondta, hogy ha valójában vágytok egy gyermekre, akkor 1 évig nagyon szigorúan kell követnetek az Ekadasi Vratát. Because Brishbasis are simple cover people, they don't necessarily follow Ekadasi. Hát a Brishbasik, ők egyszerű tehénpásztorok, nem feltétlenül követik az If you go on Ekadasi. Braj Prikama with Lokanasami, you'll see on Ekadasi day they're bringing their rookies. Ha elmentek Vrajába, a Lokanától Swami is van, akkor fogjátok látni, hogy Ekadasi ugyanúgy csinálják a rotikat. So now you're going to see the power of Ekadasi. Most meg fogjátok látni Ekadasinak az erejét. I don't know if anyone new is here, but you can learn about Ekadasi from these devotees here. It's very powerful, but we'll see what happens. Az Ekadasi nagyon erős, és ezektől a baktáktól meg tudjátok tanulni ennek a hatalmát. And this is a very wonderful day to make vow. I will from this day, on Janmastami day, I will follow Ekadasi. És ez egy nagyon kedvező nap, hogy megfogadhatjuk, hogy mától Janmastamitól kezdve követem az Many new Ekadasi. people are here. You can learn from our devotees how to follow. Ezektől a baktáktól meg lehet tanulni, hogy hogyan kell követni. So, Nanda and Yasoda, they very carefully followed all the Ekadasis. When it was Mahadvadasi, they followed the Mahadvadasi. When it was a
contaminated Ekadasi, they followed on Dwadasi day. És Nanda és Yashoda akkor egy évig nagyon szigorúan követték az Ekadasit, hogy ez Mahavadasira esett, akkor követték, hogy ez egy szennyezett Ekadasi volt, akkor Dvadasin követték. During this year, Nanda Maharaj, he would come home at night, he would sit down and he would read Ramayana. És ez alatt az év alatt, hogy Nanda Maharaj este, amikor hazament, akkor leült és a Rámayant olvasta. Because for the Vrishvasis, Ram is God. Mert a Vrishvasiknak a Rám ő Isten. Krishna is their little lala. Krishna ő a pici lálá. If you go in the village, you'll see when they greet each other, Ram Ramji. Ha elmentek a falukba, akkor láthatjátok, hogy Ram Ram Bhai. így köszönnek egymásnak. So he would read Ramayana. És akkor olvasta Rámayant. Mother Yasoda would be making dal and roti in the kitchen. Yashoda anya, meg dált, meg rotit csinált a And konyhában. from the corner of his eye, he would see in Yasoda's lap a beautiful blackish boy. És a szeme sarkából úgy látta, hogy Yasodának az ölébe ott van egy Just nagyon like a gyönyörű fresh fekete monster fiú, cloud. mint egy frissen érkezett fekete felhő. With beautiful lotus petal eyes and curly hair. Csodálatos lótuszszirom szemekkel és csodálatos hajjal. And Maharaj would look. És Maharaj oda nézett, Nothing was there. de nem volt ott semmi. Mother Yasoda would be making the rotis. Yashoda anya rotikat From the csinált. corner of her eye, she saw sitting in Nanda Maharaj's lap, És azt látta a szeme sarkából, hogy Nanda Maharaj ölében just like a blue lotus. egy kék lótusz, This beautiful boy. egy csodálatos fiú. Lotus petal eyes and curly hair. Lótuszszirom szemek és hullámos haj. And Mother Yasoda would look and nothing was there. És Yashoda mama oda nézett, és nem volt ott semmi. Sometimes they would see him running through the house, Néha látta, hogy befut a házba, and they looked, nothing was there. de amikor oda nézett, semmi nem Like volt. this, it went on for 1 year. És egy évig ez így folytatódott. Finally, it was month of Magh. És aztán végül elérkezett májba You hónap. know the month of Magh, huh? Tudjátok, mikor van májba hónap? January, February. Január, február, Excuse me, well, December, January. december, január. When Magh Mela comes, and just like now, it was 12. It actually came in February this year. És ebben az évben ez februárban volt. Anybody went to Kumbh Mela Ment valaki Kumbh Mélára? this year? Idén. 2 years ago. This year was very nice. It wasn't so cold. It was in February. Ebben az évben nagyon jó volt, mert februárban volt, nem volt olyan hideg. So anyway, it was very cold. Szóval nagyon hideg volt. So Nanda Maharaj was sleeping under his quilt. Nanda Maharaj aludt, And Yasoda was sleeping under her quilt. és Yashoda mama ő is aludt. Suddenly Nanda Maharaj got a dream. És hirtelen Nanda Maharajnak volt egy álma. And that dream, he suddenly saw this beautiful blackish boy, like a lump of blue musk. És ebben az álmában látta ezt a csodálatos fekete fiút. Lotus petal eyes. Lótuszszirom szemekkel, Beautiful curly hair. So csodálatos sweet and hullámos soft. hajjal, nagyon édes, He nagyon saw that child within his heart. látta ezt a gyermeket a szívében. From his heart, child gradually went and established himself in the heart of Mother Yasoda. És a szívéből elindult, és elment, és átment Yasodának a szívébe. When that child became established in the heart of Mother Yasoda, Amikor a gyermek oda került Yasodának a szívébe, suddenly his dream broke. akkor hirtelen az álma megtört. He sat up on his bed. Felült az His ágyába. all hairs were standing on end. His body was shivering. A szőr felállt a testén, és reszkedett a He looked testén. at Mother Yasoda. She was also sitting on her bed, Ránézett looking very Yasodára, surprised. és ő is ült az ágyába, és ő is ilyen meglepett. Both of them looked at each other. Mindketten egymást They nézték, can understand what happened, és megértették, mi but történt. they're so excited they can't talk. De ennyire izgatottak voltak, hogy nem tudtak Nanda Baba beszélni. said, I. Nanda Maharaj azt mondta, hogy And Yasoda said, you. és Yasoda meg azt mondta, hogy te. And Mother Yasoda said, I. És Yasoda mondta, hogy én. And Nanda Baba said, you. És Nanda Baba mondta, te. They're so excited they can't talk to each other, but they both understood they had the very same dream simultaneously at the same time. Annyira izgatottak voltak, hogy nem tudtak beszélni, de megértették, hogy ugyanabban a pillanatban mind a ketten ugyanazt álmodták. And from that day, Mother Yasoda began to manifest all the symptoms of being with child. És ettől a naptól kezdve Yasoda anya megnyilvánított minden egyes jellemzőt, amit egy terhes asszony mutat.
And all the Brishbasis understanding that Mother Yasoda was a child, they became very happy. És minden Brishbászi nagyon boldog volt, mert tudták, Nobody could wait for this child to come. hogy Yasodának gyermeke lesz, és senki sem tudta kivárni, hogy végre megszülessen. Finally, Mother Yasoda became very big and pregnant. Végül Yasoda mama nagyon nagy és terhes lett. And in our old Vedic culture, we never used to go to hospital. A régi védikus kultúrában sosem mentünk kórházba. My daughter was also born at home. A lányom is otthon született. The doctor said, it's not a disease, why go to the hospital? Az orvos azt mondta, ez nem It's the most betegség. natural thing going on every day. Nem menni kórházba, ez természetes dolog, mindent otthon csinálni. And now my daughter also had a daughter, now I'm Dina Bandhu. És most már a lányomnak is van lánya. In our Vedic culture, we had a special room in the house or a separate house called Prasuti maternity room. És a védikus kultúrában vagy van egy külön szoba, vagy egy külön ház, ami a szülőszoba. Mother Yasoda began to stay in the Prasuti garden. És Yasoda anya itt ebben a szobában volt. And there was one nurse. There's no need of going to hospital. There's ladies in the village who do everything. És akkor a falusi asszonyok tudták, hogy mit kell csinálni, ott voltak vele. One day was the 8th day of the dark half of Bhadra, like today. És egy napon, ami Bhadra hónapnak a 8. napja, ugyanúgy, mint ma, Vraja-dhama. That nurse, she went out to do some errands. Ez a hölgy, aki vele volt, akkor kiment kicsit levegőzni. And while she was out, she felt a little tired. És akkor egy kicsit fáradtnak érezte magát. So she decided to take a little snap. És úgy gondolta, hogy egy kicsit lepihen. Something between a sleep and a nap we call a snap. Ami az alvás és a szundi között van, azt úgy hívjuk, hogy... But she fell fast asleep. És akkor így levőlt. Meanwhile, Yasoda was waiting for the nurse to come. És Yasoda várta ezt a lelát, hogy visszajöjjön. No nurse came. De nem jött. Darkness fell. Kezdett sötét lenni. But Yasoda tried to sleep. Yasoda mama próbált aludni. But it's very restless night. De nagyon nyugtalan volt. She's sleeping on the side. Aludt ezen az oldalán. Then that side. Aztán azon. On the back. Aztán a hátán. On this side. Aztán ezen az On the oldalán. side. Aztán azon. On this side. Aztán On ezen. that side. Aztán azon. She can't get any sleep. De nem tudott elaludni. Suddenly at the midnight she realized child is coming. És éjjel vagy az éjfélkor meg észrevette, hogy jön a gyerek. She's all alone, nobody's there, it's midnight. És teljesen egyedül volt, éjszaka közepén nem volt And egy she's not a young girl, she never had a child before. Ő már nem egy fiatal lány, és még sosem Her heart is just going ping, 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 ping like this. Így vert a szíve. Somehow or other, anyway, how she gave birth to a little baby girl. Aztán valahogy egy lánynak adott életet. Because her heart was going ping, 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 and she didn't get any sleep, she fell asleep and she didn't see. From her heart came a beautiful blackish baby boy. És mivel nagyon vert a szíve, és nem aludt egyáltalán előtte, akkor így elaludt, és nem láthatta, hogy a szívéből kilép egy csodálatos fekete Jiva fiú. Goswami and Krsna could prove that Mother Yasoda had twins. És Jiva Goswami és Krsna Janmastami bebizonyították, hogy She's called Krisna-völgy. She's the younger sister, so how she can, and she's actual sister, how can she be? És ott van Krisnának a húga, aki megjelent. And she fell fast asleep and didn't see what happened. És Yasoda pedig álomba zuhant, és nem tudta, hogy mi történt. Meanwhile, we'll go back to Mathura for a little bit. Ez alatt kicsit menjünk In vissza. the prison of Vasudeva, suddenly this beautiful Vasudeva appeared before him. És ott a börtönben Vasudeva előtt ez a csodálatos Vasudeva And they prayed so many prayers that you hide this form, comes to recognize you as Vasudeva, this Supreme Personality of Godhead. És imákat ajánlott, és kérte, hogy mondd vissza ezt a formádat, Vasudeva, hogy Kamsa ne értesse meg, hogy He ki vagy. instructed Vasudeva, you carry me across the river to Gokul and exchange me. És arra utasította Vasudevát, hogy vigyél át a folyón, vigyél át Gókulába, és cserélj ki Yasodának a lányára. Suddenly the chains opened up. Hirtelen a láncok lehullottak. All the doors opened automatically. Minden ajtó automatikusan kinyílt. Radha Govind Maharaj commented in that lecture Radha Govinda Maharaj mondta a leckében,
Because I guess he's probably never come here. You may not know Radha Govind Maharaj. Valószínűleg ő sosem volt még. Very simple sannyasi from Bihar. Nagyon egyszerű szanyászi Biharból. He used to put 4 little bamboo poles in the ground, put some cloth, and he'll sit on the bank of the river and speak Bhagavatam. Leszoktak szúrni 4 darab bambusz rudat, lefedik egy ruhával, az ellen beül és úgy Bhagavatam leckéket ad. Somebody decided to take him to America. He speaks so nicely. És valaki úgy gondolt, hogy elvinni Amerikába, mert annyira szépen beszél. Usually he gives the Bhagavad lecture in Vrindavan in Janmastami time. And if you go on the roof of the school, you can see all the ashrams, all the sadhus sitting and listening to the lecture. Hogyha ő Vrindávonban leckét a Janmasztamin, fölmész a tetőre, akkor láthatod, hogy minden szádú ül, és akkor őt hallgatja. So somebody took him to America now. He never went on a plane before. He doesn't know what is the airport. És el akarták vinni Amerikába, de ő nem tudta, hogy mi egy repülő, sose volt még egy. He came with his bags, the doors closed in front of him. És akkor jött a csomagjainál, és az ajtó összecsukódott előtte. He didn't see any button to push, any knob. De nem látott semmi kilincset, semmi gombot, amit meg He was just standing there bewildered. És akkor ott át így megzavarodottam. Somebody walked in front of that door and automatically it opened. És valaki oda ment az ajtóhoz, he ran with his bags outside. magától kinyílt, és akkor ő is ment a csomagjaival. So you thought this automatic door was a new thing. This is since 5,000 years. Szóval azt hiszitek, hogy a fotocellás all the doors automatically open. Ez már több ezer éve kitalálták. Minden ajtó automatikusan kinyílt, hogy Vasudév ki tudja sétálni. Now Prabhupada describes in Krishna book in first canto and then also in 10th canto that when Krishna appears, all the avatars and expansions merge within the body of Vraja-dhama and Shamsundara. Srila Prabhupada elmagyarázza a Krishna könyvben és a 10. énekben, hogy amikor Krishna megjelenik, akkor minden avatár és inkarnáció beleolvad testébe, Vraja-dhama. So that form Vasudeva Krishna, he merged within the form of Vraja-dhama and Shamsundara, who was lying there with Mother Yasoda. És így Vasudeva Krishna, ő is beleolvad Vraja-dhama, Shyamasundarnak a testébe, aki ott volt Yasodának az ölében. It was dark, Vasudeva couldn't understand what happened. És sötét volt, Vasudeva nem értette, hogy mi történik. And he took that girl child back to Mathura. És fogta, és ezt a lánygyermeket visszavitte Mathurába. Okay, finish with Mathura, now we're back to Braj. Akkor ennyi Mathuráról, most visszamegyünk Brajába. In the morning, the peacocks began to cry. Reggel a pálmák elkezdtek rikoltozni. That nurse woke up. Akkor ez a dadag fölkelt. Oh my goodness, I spent the whole night asleep. Istenem, egész éjjel elaludtam. Leaving Mother Yasoda alone. Egyedül hagytam Yasodát. She ran to the maternity room. Beszaladt a szülőszobába. She opened the door. Kinyitotta az ajtót. It's lying on the bed next to Mother Yasoda, this beautiful blackish boy. És Yasoda mellett ott feküdt ez a csodálatos fekete fiú. Indranila sapphire jewel. Mint egy Indranila zafír. Beautiful lotus petal eyes. Csodálatos lótuszszíros szeme. Hullámos fekete Pinkish haj. hands and feet with so beautiful signs. Rózsaszínű tenyerek és talpak. Tiny little fingers. Kedvező jelekkel. In fact, his finger is stuck in his little curl. You can't get it out. Pici ujjaskákkal, amik belegabajodtak a hullámos hajába. And that nurse squealed with delight. És ez a dada így felragyogott a boldogságtól. Mother Yasoda woke up. Yasoda anya fölkelt. She saw this beautiful child and she clasped him to her breast. Látta ezt a gyönyörű gyermeket, és a melléhez szorította. So soft, just like butter. Annyira puha, mint a vaj. So sweet and so wonderful. Annyira édes és csodálatos. The nurse, she ran to the goshala where all the men are milking the cows. És a dada kiszaladt a gósalába, ahol minden férfi. When they saw the nurse, they all stood up. Amikor látták a dadát, mindannyian felálltak. And the nurse, she opened her mouth to make an announcement. És akkor a dada kinyitotta a száját, hogy bejelentést. But she's so excited she can't talk. De annyira izgatott volt, hogy nem tudott beszélni. And they cowermen that Yasoda had child. Fejépásztorok mondták, hogy Yasodának megszületett a fia. A boy. Egy fiú. Nanda Maharaj, he almost fainted. Nanda Maharaj majdnem elájult. He said, now I have to arrange to give charity to the Brahmins. Most el kell rendeznem, hogy adományt We have to adjak a decorate all the bránának. cows with golden
and silver. Fel kell díszítenünk a We have to do termeket. this, we have to do that. Aranyjal és ezüsttel, ezt kell csinálni, His ezt brother kell said, csinálni. you go see your child, we'll take care of all of that. És a testvéreim mondták, hogy te menj, nézd meg a gyermeket, a His feet weren't even touching the ground. és a lába nem is érte a He földre. was swimming in the ocean of transcendental bliss. Transzendentális gyönyörben úszott. He got to the Prasuti Gar. Eljutott a szülőszobáig. He opened the door. Kinyitotta az ajtót, But Mother Rohini has got there first. de Rohini anyja volt ott. She has beautiful cloth stretched like this. Volt csodálatos ruhája, amit így tartott. Bakshish. Just like if you go to Gokul, there's some temple, when you come, they close the curtain, you get money, you get darshan. Elmész Gókulába, van egy jó pár templom, ahol zárva tartja a függönyt, és az baksist, akkor kinyitják. I never go to this place. De ilyen helyekre ő nem I jár. have very beautiful places. Vannak más gyönyörű helyek. She said bakshish. Akkor ezt mondta, hogy baksis. So then he took the golden necklace on his neck and he gave it to Mother Rohini and she pulled back there. Fogta, levette az aranyakláncát, adott a Rohininak, On aki the gyereket lap of dobált. Mother Yasoda, she saw this beautiful blackish boy, just like Krishna. És látta, hogy Jasodama ment, és ezt a csodálatos, friss, monszun, felhős színű feketés fiú. Beautiful lotus petal eyes, curly hair, Csodálatos lótuszszirom szemek, so hullámos beautiful hal, hands and feet, little fingers. csodálatos pici kezek és lábak, Fingers still stuck in the curl. és az ujjai piszkálták a hullámos haját. And Nanda Maharaj became so happy, És Nanda Maharaj annyira boldog lett, he began to give charity. hogy elkezdett adományokat He gave osztogatni. so much charity. Annyi adományt osztogatott, He gave so much charity. de annyit, He gave so much charity. de annyit, Even those who were receiving the charity were thinking we're not worthy to receive so much charity. hogy akik megkapták, azok már gondolták, hogy ennyit mi nem fogadhatunk el. Did we ever get experience like that? Volt már ilyen minnetek? But this is Braj. Wonderful things can happen like this in Braj. De ez Vraja, csodálatos dolgok történnek Braj is Vraja. not an ordinary place. Vraja nem egy szokásos hely. And all the Brishbasis came Minden Bishbászi jött, and they all began to sing and dance. mindannyian elkezdtek énekelni és táncolni. Nandagara Nandabaya Jai Kaniya Lalki. Nandagara Nandabaya Jai Kaniya Lalki. Gar means home. Gar azt jelenti, hogy otthon. So Nanda Maharaj's home, there's Anand today. Nanda Maharaj otthona, ez Ánanda a mai napon. So you know, Bhai means brother, Báj azt jelenti, hogy bátyám, but when Bhakti sense we're talking to many, then we say Bhayo, és amikor oh brothers. sok emberhez beszélünk, azt mondjuk, hogy bájó, ó testvéreim. Nandagara Nanda Bhayo Jai Kaniya Lalki. Oh, Nandagara Nanda Bhayo Jai Kaniya Lalki. Jai Kaniya Lalki, Jai Kaniya Lalki. Maharaj is in bliss, so he's giving charity. Nanda Maharaj extázisban volt, és ezért adományokat osztogatott. So hati, like you have out front here, hati means elephant. Hati az azt jelenti, hogy elefánt. He's giving elephants. Elefántokat adott. Gora means horse. Góra azt jelenti, He hogy ran on a horse and elephant, he gave palakan. lovakat, és a lovakon és az elefántokon ilyen trónokat. Hati dini gora dini orini bagi.
Jawan means young. Azt jelenti fiatal. To the young people he gave horse and elephant. A fiataloknak adott elefántokat és lovakat. Buddha means old person. Buddha azt jelenti, hogy öregek. To the old people he gave palki. Az öregeknek pedig hordszékeket. Jawanin go hati go re purin go palki. Jawanin go hati go purin go palki. Jawanin go hati go re purin go palki. Jawanin go hati go purin go palki. So in this way, the Prabhupādis celebrated the first Janmastami. Így ünnepelték a Brisbane-szik az első Janmastami. And this is the original Brisbane Janmastami song. Ez az eredeti Brisbane-szik Janmastami ének. So here I'll give my voice a rest. Most akkor pihentetem a hangom. His Holiness Bhakti Chand Maharaj will give you some more details. És Bhakti Chand Maharaj fog több részletről beszélni. Én meg gondoltam, hogy folytathatna délután úgy is beszélni. What did the Vaishnava say? Maharaj should speak or I should continue speaking? Maharaj beszélni, vagy én folytassam? Maharaj should speak? I should speak. Say something. Maharaj beszélni, vagy én mondjatok valamit. Maybe you can say. All right. And I will take, there's a slot at 4 o'clock. Dina Bandhu Prabhu folytathatja, és akkor én majd délután 4-kor fogok beszélni. Actually, one time I sang this song in Los Angeles. Egyszer, amikor énekeltem ezt a dalt Los Angelesben, It's just like I had desire to see you in Vraja-dhama and Janmastami.
kimentem, hogy láthassam, hogy Vraja-dhamában milyen egy Janmastami. I also heard in Los Angeles they get permission to block off the street and have big festival. I wanted to see. És Los Angelesben ott lezárják az utat, akkor a fesztiválon azt is meg akartam nézni. Because his body is from LA. Mert ez a test, ez Los Angelesből származik. And they have butter churning and so many things. És akkor sok minden dolgot kiköpöltünk már belőle. So, usually our Abhishek is around 10 o'clock or so, and then there's this break, this dead space, while they're cleaning up and making the offering and dressing the deities and making the offering and all this. Till 12 o'clock. Általában 10 év a program, aztán van egy szünet, amíg eltöltöztetik a multikat, tisztítanak, előkészítenek mindent. And during that time, És ez alatt there was nice devotee named Vraja-dhama, volt egy nagyon szép baktak tudjuk, hogy Vraja-dhama, who was in charge of light member preaching. aki a taggyűjtésben vesz részt. And he'd taken me to some other Indian Janmastami festivals around the area, so he knew I knew the song. És voltunk már egy másik indiai fesztiválon, tudtam ezt a dalt. Now, ordinarily what he did, that space between the end of the Abhishek till the Arti, he would be begging. És ami történik általában Abhishek-től az állatig, hogy ő koldul. They wanted to get $20,000 for the outfits for the deities for the whole year. $20,000 szerettek volna összegyűjteni, ami elegendő az egész évre a multik ruhájához. So there's this horrible thing going on. We need $20,000. Anybody want to give $20,000? And anybody want to give 20,000? How about half? Anybody want to give half? We have 10,000, 10,000. Anyone? How about 5? Oh, Mr. Agarwal will give 5. Okay, Mr. Agarwal gives 5. Anyone else? How about 1,000? Oh, Mr. Patel. You know, it was a nasty thing like that. És ez a borzalmas dolog. Instead, he announced we need $20,000 for the outfits for the years for the deities. You need to make a pledge. És végül akkor jött a bejelentés, hogy sikerült összegyűjteni. We'll pass out the pledge forms. Meanwhile, Dina Bandhu will sing. És akkor, amíg elkészítjük az okleveleket, addig I started singing the song. Elkezdtem énekelni ezt a dalt. The old Indian ladies started crying. És az idős indiai hölgyek mind elkezdtek Everybody was sírni. jumping in ecstasy. És mindenki ugrált az The extázisba. devotees were jumping out of their skins. Bakták kiugrottak a bőrükből. Then he stopped the kirtan. We're a little short. We're going to pass out some more forms. És akkor leállították a kirtan. Dina Bandhu continued singing. We continued singing. Mert akkor ki kellett tölteni pár papírt, aztán újra elkezdett Dina Bandhu énekelni. We collected $25,000. Összegyűjtöttünk $20,000. Hare Krishna. So, we'll go back to Mathura for a few minutes. Egy pár percre visszamegyünk Mathurába. We know when Vasudeva came back, all the doors automatically closed, the jackals again shut themselves. Vasudeva visszajött, minden ajtó újra bezáródott, a bilincsek fölcsatolták magukat. He brought back that baby girl, she began to cry. És visszahozta ezt a kislányt, aki elkezdett sírni. Everybody sent the news to King Kamsa. És mindenki vitte a hírt Kamsa királynak. Child is born. A gyerek megszületett. King Kamsa, he was waiting for this moment. És Kamsa király erre a pillanatra várt. Eating, sleeping, whatever he was doing, walking, talking, drinking, he was only thinking of Krishna. Amikor evett, aludt, sétált, ivott, mindig csak Krishna is Krisna. going to come and kill me. Krishna fog jönni és meg fog ölni engem. He was totally Krishna conscious. Teljesen Krishna tudatos volt. I said, I'm envious of Kamsa. I'm envious of Kamsa. Én így vagyok 24 Kamszára. hours a day he was thinking of Krishna. 24 órában Krishnára gondolt. What happened was, one of his servants brought a glass of water. És ami történt egyszer, hogy egy szolga hozott neki egy pohár vizet, On a silver tray, egy ezüst tálcán, silver glass, ezüst pohár, sort of sparkling and reflecting all the colors. és akkor ez szépen ragyogott, visszatükrözte a színeket. He saw something colorful coming, És látta, hogy jön valami szín, shining. ragyogó. Guards, guards, kill him! Krishna's come, kill him, kill him! Krishna's come, kill him, kill that Krishna's come, kill him, kill him! Jön Krishna, öljétek meg, ott van Krishna, öljétek meg. Hey Maharaj, I just brought your water. Maharaj, én csak vizet hoztam neked. Now when you come to Vrindavan, Amikor eljövünk Vrindávonba, the first word you learn is pani. az első szó, amit megtanulsz, az a páni. Oh Prabhu, where's pani? Ó, Prabhu, hol a páni? Are you thinking about Krishna? Gondolkoztok Krishnáról?
Even seeing water comes from seeing Krishna. Amikor a vizet látta, Kamsa Krisnát látta. He was so Krishna conscious. Ennyire Krishna tudatos volt. The cook made nice plate of prasadam. A szakácsok egy szép tálca prasadamot csináltak neki. Beautiful orange carrot chutney, carrot halwa. Csodálatos narancssárga Red tomato halva, chutney. piros paradicsom csatni, Nice yellow puris. szép sárga puri, Some green sag with paneer. szép zöld szabzsi All very panéra, some pakoras, all very colorful. nagyon szép pakorák, mindig nagyon Beautiful silver színes. plate with silver katoris, bowls. Csodálatos ezüst tálcán, ezüst katolikban. Comes from a distance, he saw something colorful and shining is coming. És Kamsa látta messziről valami színes és ragyogó jön. And Dustas come, the rascals come, kill him, Krishna's come, guard, kill him. Itt van Krishna, öljétek meg, őrök, Krishnát, öljétek meg. Maharaj, I just brought your lunch. Maharaj, az ebédet hoztam. Now tell me, tomorrow when you see that big gulab-jamun sitting on your plate, do you see Krishna? És mondjátok meg, holnap, amikor látjátok majd a nagy gulab-jamunot a tányérotokon, fogtok Krishnára gondolni? Can't even seeing his lunch, he was seeing Krishna. Kamsa, amikor az ebédjét nézte, akkor Krishnát látta. He has two wives, Asti and Prati. Két felesége volt, Asti és Prati. They decorated themselves very nicely with crowns and beautiful sari. Nagyon szépen felöltöztek koronával, csodálatos száriban, ékszerekkel, fülbevalókkal. They came before their husband. Oda jöttek a férjük elé. Guard, they both came, Krishna Balaram, both rascals came, kill him. Dustas come, Krishna Balaram, both come. Ott van Krishna és Balaram, mind a ketten itt vannak, őrök, öljétek meg őket, öljétek meg. Hey Maharaj, it's just us, your wives. Maharaj, ezek mi vagyunk, a feleségei. Now you grihastas here. When you see your wife, do you see Krishna? Kérdezem, ránéztek a feleségetekre, látjátok Krishnát? Kamsa was so Krishna conscious, even seeing his wife, he was seeing Krishna and Balaram. Kamsa annyira Krishna tudatos volt, hogy amikor a feleségére nézett, akkor is Krishnát látta. But his Krishna consciousness is not considered bhakti. De az ő Krishna tudatát nem számítjuk bhaktinak. Because his Krishna consciousness is pratikul. Mert az ő Krishna tudata pratikul. Rupa Goswami has told us, anukulyena Krishnanu shivanam anukul. Favorable. Rupa Goswami ezt mondja, anukul, kedvező. Pratikul means unfavorable. Pratikul az He kedvezőtnek wants to jelent. kill Krishna. Meg akarta ölni Krishnát. So Kamsa heard a child was born. Kamsa hallotta, hogy egy gyerek megszületett. He could barely walk, he was trembling so much. Annyira reszkedett, hogy alig bírt menni. He came to the jail cell. Bement a cellába. Devaki saying, but it's a girl, the voice of the sun. Devaki azt mondta, ez egy lány, ez But egy lány. Kamsa was such a demon. A hang azt mondta, hogy egy fiú lesz, de Kamsa olyan démon volt. He grabbed that girl child from her arms. Kitépte a kezéből ezt a gyermeklányt. And like so many children before, he wanted to smash it. És amennyi gyerekkel már csinálta előtte, szét akart az But she őt. flew into the air and took an 8-armed form. De kirepült a kezéből, és egy 8 karú And she began to formát laugh. és elkezdett nevetni. Oh, Kans, you fool! The child who will kill you has already been born somewhere else. Kamsa, te ostoba! A gyerek, aki meg fog téged ölni, már megszületett valahol máshol. So Kans, he understood Krishna had been born somewhere else. Kamsa megértette, hogy Krishna valahol máshol már megszületett. So he started his persecution. És elkezdte őt keresni. So he called for Putana. Hívta Putanát. Putana was a witch. Putana egy boszorkány. Prabhupada explains he was called Kechari. Prabhupád azt mondja, hogy kicsörőnek hívták. They can ride on a branch of a tree and they suck the blood of children. Fáknak az ágain tudtak utazni, és kiszívták a gyerekek vérét. But she was very powerful. De nagyon erős, hatalmas volt. She could change her form at will. Meg tudta változtatni a formáját. So she took the form of a very beautiful woman. És felvette egy nagyon csak gyönyörű nőnek a formáját. And she came to Braj. Eljött Vrajába, And she was twirling a lotus flower. és egy lótuszvirágot pörgetett. Beautiful sari, beautiful jewelry, beautiful face, everything so beautiful. Csodálatos szári, csodálatos ékszerek, csodálatos arc, minden nagyon gyönyörű. Even the Brishbasis could not understand Még a Brishbászik sem értették, that she was a demon. hogy ő egy démon. They began to speculate. Elkezdtek spekulálni.
oh, maybe Sachi, the wife of Lord Indra, has come to take darshan in Nanda's Lala. Lehet, hogy Szacsi, Indrának a felesége eljött, hogy meglássa Nandának a láláját. Others said, no, it must be Gauri, the wife of Lord Shiva. Nem, biztosan Góri, Sivának a felesége. No, you're all wrong. She's carrying a lotus flower. It must be the goddess of fortune, the consort of Vishnu. Nem, ő egy lótuszvirágot tart, bizonyára Vishnunak a hitvese. She must have come Biztos to see eljött, Nandalala. hogy megnézze Nandalát. Like this, everyone was speculating. Így gondolkozott mindenki. And nobody stopped her. És senki sem állította meg. She came to the palace of Nanda Maharaj. Eljött Nanda Maharajnak a palotájába. She entered the palace. Belépett a palotába. Yasoda and Rohini were sitting there. Yasoda és Rohini ott ült. They didn't do anything. De nem csináltak semmit. A strange woman has entered the palace and they didn't do a thing. Nem érdekes, egy nő bemegy a palotába és ők nem csinálnak semmit. In their tikas, our acharyas have explained the reason. Az ácsárjaink elmagyarázzák ennek az okát. It's actually Mother Yasoda, she's so attached to Nandalala, even her best friends can't get darshan so easily. Yasoda mama ragaszkodott nagyon Nandalához, de még a legjobb barátai is bejöttek darsant venni. Oh, he just woke up, I have to bathe him, you come after some time. Csak most kelt fel, egy kicsit várnatok kell. I just fed him, I have to put him to rest, you come after some time. Csak most etettem meg, várnatok kell egy kicsit. He just took his rest, I have to bathe him again, you come after some time. Csak most kelt fel, meg kell fürdetni, majd egy kicsit She's so várnatok kell. protective, even her best friends can't get darshan so easily. Annyira védte őt, hogy még a legjobb barátai sem tudták így. Now a strange woman walks right into the house without even knocking. Milyen furcsa, hogy jön egy nő, aki még csak nem is kopog, besétál a And házba. Mother Yasoda and Mother Rohini don't do a thing. És Yasoda mama és Rohini anya nem Even her csinálnak best friends semmit. can't get darshan. Hogy még amikor a barátok se kaphatják meg így a darshan. So our acharyas have explained that Krishna expanded his yogamaya potency. Az ácsárjaink elmagyarázzák, hogy Krishna kiterjesztette jogamájára. So attractive was that woman Ez a nő annyira vonzó volt, that even Mother Yasoda got doubt in her heart. hogy még Yasoda mamának is kétségek ébredtek a szívében. Am I the mother? Én vagyok az anya? Or is she the mother? Vagy ő az anya? Is she the mother? Ő az anya? Or am I the mother? Vagy én vagyok az anya? She was so beautiful, even Mother Yasoda got doubt. Annyira szép volt, hogy még Yasoda mama is nem zavarodott. And she walked straight over to the crib where Nandalala was lying. Egyenesen oda sétált a bölcsőhöz, amiben Nandalál feküdt. And she thought, this child can destroy the whole universe. És azt gondolta, hogy ez a gyermek az egész univerzumot el tudja pusztítani. Prabhupada says she didn't realize he can destroy her also. Prabhupada azt mondja, hogy azt hiszem, arra nem jött rá, hogy őt is elpusztíthatja. Then Krishna, he took one look at Putana and he closed his eyes. Krishna rápillantott Putanára, aztán becsukta a szemét. Every charya has given some explanation. Erre minden ácsárja ad valamilyen magyarázatot. If we go into that, we'll be here the rest of the day. Hogyha ezt elmondanám, akkor az egész napot igénybe venni. He's probably thinking the first demon I have to kill is a woman. Ez az első démon, akit megöltek, egy nő. What will the Vaishnavi ministry feel? Ez a Vaishnavi minisztériumnak a területe. So, anyway, he closed his eyes. És akkor így bárhogy is, de becsukta a szemét. Now Putana had put very powerful poison on her breast. És Putana egy nagyon erős mérget Even a tett a drop could mellére. kill an elephant. Olyan erőset, hogy még egy elefántot is megölt volna. And she picked up that child, Felemelte a gyermeket, and she opened her breast, elővette a mellét, she pushed that nipple into his mouth. és bedette a mellőgóját a szájába. Now our acharyas have explained that this is a very wonderful pastime because everybody gets to take part in this festival. És az ácsárjaink elmagyarázzák, hogy ez egy nagyon csodálatos kedvelés, ebben a fesztiválban mindenki Srila részt Prabhupada vesz. explains that Krishna, he doesn't actually kill the demons. Srila Prabhupada elmagyarázza, hogy Krishna igazából nem ő megöli, That's done by the Mahavishnu within Krishna. hanem ezt Mahavishnu csinálja, aki Krishnában van Krishna jelen. himself, he's just enjoying wonderful pastimes, loving pastimes with his devotees, Prajandananda and Shakshana. Krishna maga, ő csak élvezi a kedveléseit a baktáival, mint Vraja-dhama, Sámaszundar. So when there's poison, who do we call? Hogy hívjuk ezt a mérget? You're smart. Lord Shiva, Okosak vagytok, az Úr the Shiva. poison buster. Ő a méreg Who do we mester. call? Lord Shiva.
So Lord Shiva, he's also within Krishna. Az Úr Shiva, ő is ott van Krisnában. So Lord Shiva came, he drank all the poison. Jött az Úr Shiva, és megitta az összes mérget. The Krishna is just enjoying, he drank the milk. És Krishna meg élvezett, ő a tejet itta. Then Mahavishnu, he's also within Krishna. All the expansion we just described, all the expansion verse of Krishna. És Mahavishnu is jelen van, amit mondom már, minden kiterjedés jelen van Krishnában. He began to suck out the life. Ő megkezdte kiszívni az élet erőt. Everybody gets a part in this festival. Mindenkinek meg volt a saját része ebben a kertelésben. As he was sucking out the life, Putana began to scream. És hogy kezdte kiszívni az élet erőt, Putana Oh, child, leave me! Hagyjál! She ran to the door, Kiszaladt az ajtóhoz, and it appeared that she was flying. és úgy tűnt, hogy repül. Actually, Acharyas explained that Krishna threw her. Igazából az ácsályok elmagyarázzák, hogy Krishna Because when she dies, she'll expand into her real form and she'll smash the whole village of Vraj. Mert tudta, hogy amikor meghal, visszamegy az eredeti formáját, és ez lerombolna egész Vraját. So Krishna threw her through the sky. És akkor Krishna így fölrúgta az égbe. She came crashing down. És akkor egy leesett, akkor összezúzta magát. If you've ever come from Ramandagat to Gokul, you'll suddenly see that the land is very low. Some places high in some places. És hogyha Brahmangától eljöttök Gokulába, láthatjátok, hogy vannak nagyon lapos helyek, és vannak nagyon magas helyek. When Jamuna has super flooded, I have seen that part of the road underwater. But Gokul is high and Ramandagat is high, but in between is underwater. És amikor a Yamunán áradás volt, akkor mindez víz alatt van, a két végpont az kijött a See, víz one alatt. arm fell on one side, one farm fell on another. As you see, land is down and land is up. És az egyik keze az egyik oldalra esett, a Another leg másik, over here, another leg a over másik here. keze a Down, másik up, and then helyre, és akkor így közte lapos, ott meg kiemelkedik. next time you go to Gokul, you can, when you come from Brahmandagat to Gokul, you'll see this. Legközelebb, hogy elmentem Gokulába, hogy a Brahmanagától jöttök, akkor megnézhetitek. So she fell on the ground and took a huge form, miles long. Lezuhant a földre, és egy hatalmas mérföldes méretet öltött. Mother Yasoda fainted. Jasoda mama elányult. And finally, when all the Vrishvasis, they came to their senses when after this huge sound of her crashing. És amikor a Vrishvasik magukhoz tértek, azután, hogy ez egy hatalmas zajjal járt, hogy becsapódott ez az óriási Everyone ran to the spot. mindenki erre a helyre szaladt. It was like a huge mountain was there. És egy hatalmas hegyet láttak ott. Her two breasts were the peaks of those mountains. És a két hegy csúcs az Putánának a melle volt. Her belly was a dry lake at the foot of those mountains. A hasa egy száraz tó volt, Her ezeknek a two legs hegyeknek were a like the végén. banks of a river. A lábai pedig olyanok voltak, mint egy folyónak a partjai. Her wide open mouth was like a cave. A nagyra nyitott szája olyan volt, mint egy barlang. Everybody was totally frightened. Mindenki nagyon megrémült. Meanwhile, Krishna, he was on top of that belly of Putana. És Krishna pedig ott volt Putanának a hasán, He was laughing. Just see what I did, huh? és csak nevetett. Na nézzétek, mit csináltam. But all the Vrishvasis, they were totally frightened. De az összes Vrishvasi nagyon megrémült. And they made a big chain all the way up. They grabbed Krishna. És így láncba álltak, hogy le tudják hozni a One to the next, Krisnát. one to the next, one to the next, one to the next. És adták egymásnak. They finally put her in the lap of Mother Yasoda. És végül Jasoda mama And ölégetett. Mother Yasoda regained her consciousness. És Jasoda mama eszméletéhez tért. Meanwhile, Vasudeva and all the cowherdmen had gone to Mathura to pay the taxes. És Bhima, Vasudeva és az összes többi tehénpásztor elment Maturába, hogy kifizessék az adót. Vasudeva met Nanda Maharaj and inquired about Krishna and Balaram. Vasudeva elment Nanda Maharajhoz, és kérdezte őt Krishnáról és Balarámról. And he gave warning, you must go back, there will be disturbances. You have to protect this child. Figyelmeztette, hogy vissza kell térned, mert meg kell védened ezeket a gyerekeket. And Nanda Maharaj and the cowherdmen, they also heard this huge sound. És Nanda Maharaj és a többi tehénpásztor is hallotta ezt a nagy They saw hangot. this huge form. Látták ezt a nagy formát. Nanda Maharaj thought that this Vasudeva is a great mystic yogi. He can see the future. És Nanda Maharaj gondolta, hogy Vasudeva ez egy nagy misztikus jogi, látta előre a jövőt. Actually, he was a very astute politician. He could understand the mind of Kans.
Igazából egy nagyon jó politikus volt, értette Kamszának az Now elmúlás. Kamsa will try to kill Krishna. Most Kamsa megpróbálja meg megölni Krisnát. Hey, he told there be disturbances and just see, what is this for? Nanda Maharaj meg volt döbbenve, mondta, hogy itt zavarok lesznek, és lássátok, mi He történik. saw that his child was safe within Yasoda's arms. És látta, hogy a fia biztonságban van Yasoda kezeiben. And Yasoda, she began to chant all the names of Lord Vishnu. És Yasoda elkezdte Vishnu neveit énekelni. Because wherever the names of Lord Vishnu are chanted, no ghosts, boots, or prates can stay. Azért, mert bárhol is, ahol az Úr Vishnu neveit éneklik, ott semmiféle probléma nem történhet. Just like one time, another one of those, makes all the millions of material desires, had this spiritual desire to go see Janmastami in Bhaktivinoda manner. Voltam egyszer Bhaktivinoda Manorban, Janmastami ünnepség alkalmával. Once in a lifetime, everybody should see that Janmastami. Egy életben egyszer mindenkinek meg kell nézni azt a Janmastami. Most amazing festival. A legmegdöbbentőbb fesztivál. 1,400 volunteers. 1400 önkéntes. Takes 1 month to set up everything. 14 000 önkéntes, egy hónapot töltenek azzal, hogy előkészítsenek. Krishna's pastimes all around the lake. Krisnának kettelései vannak a tó körül. Everyone after work they come and help set up. Munka után mindenki jön, hogy segítsen előkészíteni. There's big feast. Aztán And fél they 12-ben all van go home and Netflix. go to work the next day, and after work they again come. Aztán hazamennek, dolgoznak, és másnap megint jönnek. Then on that day there's people directing traffic, directing the people flow of the pilgrims. És akkor emberek azon a napon vannak, akik irányítják a forgalmat, a parkolást segítik. All the old Gujarati ladies are in one tent chopping up the potatoes. És akkor ott van egy csomó gujarati hölgy, akik darabolják a krumplit. 1,400 volunteers, just imagine. 1400 önkéntes. 1400. And that particular year, 80,000 people came. És ebben az évben 8000 ember jött el. The police estimated 80, bocsánat. outside of India is probably the biggest Janmastami. Indián kívül ez a legnagyobb Janmastami. Imagine 80,000 people coming to Vraja-dhama. El tudjátok képzelni, 80 000 eljönnek új Vraja-dhámba? Even CNN came that year. Még a CNN is eljön. Because they heard this is the biggest Janmastami outside of India. Mert tudják, hogy ez a legnagyobb Janmastami Indián kívül. So there they also have the Putana pastime and all these pastimes. Van nekik ott a putana keftelés és a többi keftelés. So one time I also, now I had the spiritual desire to come here. És most megvolt ez a lelki vágyam, hogy ide jöjjek. So anyway, Nanda Maharaj, he was astonished to see this huge form of Putana. Nanda Maharaj lenyűgözte, hogy látja a putanának ezt a hatalmas formáját. So then the cowhermen, they chopped that body up into pieces. A tehénpásztorok feldarabolták a testét. And they got many logs and they began to burn. És akkor elkezdték égetni a testrészeket. And I don't know if you've ever burned your hair before. You know what it smells like? Nem tudom, megégettétek-e már a hajatokat, hogy ennek milyen szaga van. Burning bodies smell like that. A égő testeknek ilyen szaguk van. But when they were burning Putana, some wonderful fragrance came. De amikor putanát égették, akkor csodálatos illatok jöttek. Nobody could understand from where is coming this wonderful fragrance. Senki sem értette, hogy ez a csodálatos illat honnan jön. But because Putana had touched Krishna, she became completely purified. De mivel Putana megérintette Krisnát, teljesen megtisztult. Instead of bad smell, wonderful fragrance, and all the Vishwasis would be good. És akkor nem volt ez a rosszak, hanem csodálatos illatok terjedtek. And Maharaj Parikshit was astounded Parikshit Maharaj that Putana came with the desire to kill Krishna. le volt nyűgözve ettől, hogy Putana azért jött, hogy megölje Krisnát. Because Sukadeva Goswami describes that she got liberation by being killed by Krishna, because Krishna accepted her as a mother. Sukadeva Goswami elmagyarázza, hogy felszabadulást élt el, mert Krishna elfogadta őt, mint az anyját. Krishna accepted her as a mother. Krishna elfogadta őt, mint az anyját. Jiva Goswami explains that actually she got a form in Golok like a mother. Jiva Goswami elmagyarázza, hogy Golokán egy olyan testet kapott, mint egy anya. Like a mother means nurse. Nurse is like a mother. Mint egy anya, az azt jelenti, mint egy dada. Ő olyan, mint egy anya. Jiva Goswami explains there's a specific type of Swarupya Mukti in Golok. Jiva Goswami elmagyarázza, hogy Golokán bizonyos fajta Swarup
where she took the form of a nurse. Ahogy egy dadának a formáját kapta meg. But she has no direct contact because of her offense. She has no direct contact with De nincs közvetlen kapcsolata, de eljutott Golokára. Parikshit Maharaj is astonished. Parikshit Maharajot azt nem nyűgözi. This Putana came to kill Krishna. She got such benefit. Putana jött, hogy megölje Krisnát, és ilyen eredményt ért el. What to speak of those people who were chanting 16 rounds every day, following 4 regular principles, dancing and chanting before the deity? What will happen to them? Akkor mit mondhatunk azokról, akik 16 kör csapáznak minden nap, követik a szabályozó elveket, énekelnek és táncolnak a múltak előtt? Mi fog velük történni? Krishna accepted her as a mother. What will happen to those devotees? You all chanting and dancing before Radha-dhama Sundar? Krishna elfogadta őt, mint az anyját, akkor mi fog azokkal a baktákkal történni, akik itt táncolnak és énekelnek Radha-dhama Sundar előtt? It's the most amazing pastime. A legmegdöbbentőbb kettelés. Just like this reminds me, this exclamation. Of one time there was a friend of Prabhupada's in Bombay named Mr. P.L. Sethi. Emlékeztet ez egy történetre, Prabhupádnak volt egy barátja, akit úgy hívták, hogy P.L. Sethi. Unfortunately, he's no longer in this world. Sajnos most már nincs jelen ebben a világban. But he was very dear to Prabhupada. De nagyon kedves volt You can read Prabhupádnak. about him in Lilamrit. Olvashatok róla a When they világban. were breaking the temporary temple, he was the one who stopped it by his political influence. Amikor próbálták lerombolni ezt az idegenes templomot, akkor ő állította ezt meg a politikai And befolyásával. he rebuilt the temple. It was Friday night, Ő építette újra a templomot, ez péntek este volt. so Saturday, Sunday courts are closed. A szombat-vasárnap zárva volt a függöny, So the Mr. Nair can't go to the court till Monday. és akkor hétfőn jött ez az úr, So he said, I will rebuild this. And he was a contractor, building contractor. és akkor ő mondta, hogy én fogom ezt újraépíteni egy építésszel. And Mr. Nair said, don't you dare touch this temple. És akkor mondta neki, hogy meg nem lehet építeni ezt a templomot. He has a very wonderful son, beautiful name, Bridge Mohan. Volt egy nagyon szép fia, akinek az volt a neve, hogy Bridge Mohan. He said, Bridge, you get your revolver, and I'll get my gun. Bridge, hozd a pisztolyodat, én meghozom a puskámat. We'll see who stops us from building this temple. Meglátjuk majd, hogy ki tud megállítani, hogy újraépítsük ezt a templomot. He had about 100 men to come. I have 150 rounds of ammunition. Hogyha jönnek 100-an, akkor nekem van 150 lövedékem. So this is Mr. P.L. Sethi. Ez Mr. P.L. Sethi. So by Monday the temple was built. The court said temple is there. We cannot stop it. És hétfőre újraépítették a templomot, szóval nem lehetett megállítani. So then he got planned, because in the old days there were so many apartment buildings there, and in India it's practically impossible to get a tenant out. És abban az időben nagyon sok apartman volt, mert Indiában máshol már lehetetlen volt kint lenni. So he built another apartment on top of all of the buildings for the devotees to stay. És az épületek tetején épített apartmanokat a bakták számára. So he used to come and see Prabhupada every day before he would go home. És eljött, és minden nap meglátogatta Prabhupádot, But one day a lot of work was going on. He's covered from head to toe with cement dust. És annyit dolgoztak aznap, hogy tetőtől talpig cementből borítottak. How I can see Prabhupada? Most hogyan találkozhatni Prabhupádon? So he started for his car. És akkor elindult az autója felé. But then he thought, how I can leave without seeing Prabhupada? De akkor gondolta, hogyan mehetnék el anélkül, hogy találkozni See, even Prabhupádon. with cement dust all over his cloth, he went up to see Prabhupada to say goodbye. És ha bár cementből borította az egész testét, bement, hogy találkozhasson Prabhupáddal. Prabhupada looked at him, he saw all the cement dust. Prabhupád ránézett, látta a cementbort, And Prabhupada's eyes became very big. és Prabhupád nagyra nyitotta a szemét. Oh, you were building residence for my devotees? Te építed a lakhelyeket a baktáim számára? You were building residence for my devotees? Te építed a lakhelyeket a baktáim számára? Therefore I have built your residence in the Golok-dhama. Akkor én meg építek neked egy lakhelyet Golok-dhámban. What did Prabhupada say? I have built your residence in the Golok-dhama. Ezt mondta Prabhupád, hogy akkor én építek egy lakóhelyet neked When Golok-dhámban. P.L. Sethi told me the story, he said, I never got initiated. És amikor ezt elmeséltem, mondta, hogy sosem kaptam I wasn't a hozzá. devotee of Prabhupada. Nem voltam Prabhupád baktája. This is the
final destination is someone who was a devotee of Prabhupada's devotees, what will speak what happened to you? De akkor mi fog We're veletek serving történni, Prabhupada day and night. akik egész nap Prabhupádot szolgáljátok? You're all so fortunate, just think. He was not even a devotee. Prabhupada making your residence in Golok. Ennyire szerencsések vagyunk, gondoljátok el, neki azt mondta, hogy építek neked egy lakhelyet Golokán. Anyway, time is running out, we should tell one more story. De kezdünk There's kifogyni. so many pastimes happening. Az időből nem mondok ettől történetet, nagyon sok kettelés van a világban. One is my very favorite. Van egy, ami a kedvencem. There was one lady in Mathura who was very low caste lady. Volt egy hölgy Mathurában, aki nagyon alacsony kasztból származott. And in her youth, she lost her husband, and no one took protector. Fiatalon elvesztette a férjét, és nem volt senki, aki megvédje. So she used to go to the wholesale market and buy some fruit, És elment a piacra, vett gyümölcsöket, put it in a basket. betette egy kosárba, She would find some old logs or banana trees and lash them together and get to the other side of Jamuna. és akkor fogott banánleveleket, átvitte a Yamunának a And she would go túlpartjára, to the village with her basket of fruit, és akkor oda ment a falusiakhoz ezzel a kosár gyümölcsel, just like you hear on the train. mint itt, ahogy utaztok a vonaton. Kela banana, save, apple, save, apple, santara, orange, santare, orange. She would be selling her fruits. És akkor így árult a gyümölcseit. So, as she was wandering through the villages selling her fruit, És ahogy járt kelt a falukban eladni a she heard gyümölcsöket, about this wonderful boy who'd been born to Nanda Maharaj in Yashoda. hallott erről a csodálatos fiúról, aki megszületett Jasodától és Nandától. And the more she heard about him, she became so attracted to that boy. És minél inkább hallott róla, annál inkább vonzódni kezdett ehhez a fiúhoz. Without even seeing him, just hearing about him. Még nem is látta, csak hallott róla. Every day she would hear about this Nanda Lala. Minden nap hallott erről a Nandaláról. She became so attracted, Annyira vonzódott hozzá. but she never came to that village where Nanda Lala lived. De még sosem ment el abba a faluba, ahol Nandalá But by hearing, she became so attracted de csak hallott róla, és annyira vonzódott hozzá, when she was going through the village selling her fruit, hogy amikor ment a falvakba, hogy eladja a gyümölcsöket, instead of calling the names of her fruits, akkor a gyümölcsöket olyan néven she hívta, was calling the names of Nanda Lala. hogy Nandalá. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. So she thought she was calling out, say, apple, but she was calling out the names of Nanda Lala. Ő azt gondolta, hogy ezt kiabálja, hogy alma meg banán, de igazából ezt énekelte. And still she kept hearing about this boy. És mindig hallott erről a fiúról. She had such a desire to see this boy. Olyan nagy vágya volt látni ezt a fiút. She thought, if I don't see this boy, what is the use of my going on living? Úgy gondolta, hogy ha nem láthatom ezt a fiút, mi haszna van, hogy élek? One day she made vow, I will see this boy or I will leave this world. Egy nap egy fogadalmat tett, ha nem láthatom ezt a fiút, elhagyom ezt a világot. Hearing is so important. Hallotta, hogy ez milyen fontos. That's why we all push through here in this crowded temple room just to hear some Harikatha. Hallani, hogy mennyire fontos, ezért, So hogy by hearing összegyűjtünk, about Krishna, you will become attracted also. hogyha hallom Krisnáról, mi is mozogni fogunk. How I can go on with my life without serving Krishna? Hogyan folytathatnám az életemet anélkül, hogy szolgálhatnám Krisnát, ő annyira vonzó. So one day she found some old banana trees, somehow lashed them together with some old rope. Egy nap akkor elment a banánfákhoz, She rode to the other side of Jamuna, egy madzaggal, átment a Yamuna túlpartjára. and this time she happened to enter the village of Gokul. De ebben az esetben ő Gókulában And kötött. she was carrying her basket, Fogta a kosarát, and she thought she was calling the names of her fruit. és azt hitte, hogy a gyümölcsök neveit She mondja. was calling De ehelyett Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. So Krishna, he was inside the house and he heard her calling. Krisna bent volt a
hívják. She was calling his names. Ő mondta a neveit. He ran to the door and looked out. Oda szaladt az ajtóhoz és kinézett. He saw the fruit lady coming. Látta, hogy egy gyümölcsáros hölgy jön. He immediately ran back in the house. Egyből visszaszaladt a házba. And he saw how Nanda Maharaj, he never used money. És Never used money. látta, hogy Nanda Maharaj sosem használ pénzt, He used to trade. hanem cserél. Actually, I read an article the other day that money is only about 2,000 years old. Igazából a pénz csak 2000 éves, előtte cseréltek. More than 2,000 years ago, we traded. We all depended on each other. 2000 évvel ezelőtt mindig cseréltünk egymáson. And we helped one another. Egymást segítettük. Now we have money. Most már van pénzünk. And we don't care about anybody. I got my money. How would you? Senki más nem érdekel. Van már pénzem, But mit before, we érdekel. depended on one another and served one another. De előtte egymáson függtünk és egymást So szolgáltunk. Nanda Lala saw how Nanda Baba used to trade. So he went to the grain bin and got a handful of grains. És Nanda Baba látta Krishna, hogy Nanda Baba hogyan cserél, úgyhogy beszaladt a gabonaraktárba és egy marok gabonát kivett. But this time his hand is very small. De még nagyon pici volt a keze. And he's not so expert to carry. They're falling out here and there. És nem volt úgy ügyes, hogy tartsa, úgyhogy szépen kiputyogott a kezéből. He got to the door and the fruit lady was coming. Oda szaladt az ajtóhoz, jött a gyümölcsáros nő. She saw this beautiful blackish boy. Meglátta ezt a csodálatos feketés fiút. She understood this is that boy that everyone's talking about. És megértette, hogy ez az a fiú, akiről mindenki beszél. And she sat down. Leült. And Krishna opened his little tiny palm with only a few little grains left. Krishna kinyitotta az icipici kezét, amiben csak egy pár szám gabona maradt. And she looked at his palm and laughed. Ránézett a kezére, és nevetni kezdett. He said, Lala, it doesn't matter. És azt mondta, Lála, nem számít. I will give you so many fruits. Nagyon sok gyümölcsöt fogok neked adni. You don't worry about a thing. I will give you so many fruits. Nem kell aggódnod, nagyon sok gyümölcsöt fogok adni. You just do one thing. Csak egy dolgot csinálj. You sit here in my lap. Ülj be az ölembe, Look into my eyes. nézz a szemembe, And say, Maya. és mondd azt, hogy Mai. So then, Krishna, he looked up the street. Krishna szépen nézett az utcán, He looked all around. körbenézett. Of course, Krishna doesn't care about the caste or creed or color or anything of his devotee. Persze Krishna nem érdekli a baktáinak a színe, a kasztja, But still, he's playing the part of the king of Braj, Nanda Maharaj, the son of the king of Nanda Maharaj. de még mindig azt játsza, hogy ő Nanda Maharaj, a királynak a fia. What will people say if they see him sitting in this low caste lady's lap? Mit fognak gondolni az emberek, hogyha látják, hogy beül ennek az alacsony kasztú nőnek az ölébe? So he looked up the street. Szétnézett az utcán, He looked down the street. arra is elnézett, He looked all around. erre is elnézett, Then he jumped into the fruit lady's lap. beugrott a gyümölcsáros nő ölébe, He looked into her eyes and said, Maya. benézett a szemébe, és azt mondta Mája, Then he jumped out. aztán kiugrott. Govinda Damodar Madhaveti, Govinda Damodar Madhaveti. That fruit lady was so enchanted. She was seeing those two eyes, looking into her eyes with love. És a gyümölcsáros hölgy annyira el volt ragadtatva, hogy a gyerek belenézett a And she szemébe. filled up Nandalala's arms with so much fruit. És Nandalál kezét annyi gyümölcsel He pakolt, couldn't possibly carry all that fruit. hogy nem is tudta mindet He was elvinni. balancing somehow. De aztán valahogy így egyensúlyozott velük. He's just a little boy. Csak egy kicsi He fiú. doesn't walk properly. He's just walking like this, balancing all this fruit. Még nem tud rendesen járni, és így egyensúlyozott a gyümölcsökkel. That was the last thing she saw, him walking like this into the Ez volt az utolsó, amit látott, ahogy így egyensúlyozva. Govinda Damodar Madhaveti, Govinda Damodar Madhaveti. She picked up her basket and began to walk back towards the Jamuna, Felemelte a kosarát, és elindult vissza a Jamunához. remembering those two beautiful lotus petal eyes again and again staring at her. És emlékezett erre a csodálatos két lótuszszirom When she got to the szemben. Jamuna, she realized her basket is very heavy. És amikor odaért a Jamunához, akkor észrevette, hogy nagyon nehéz a She looked kosár. in her basket. Belenézett a kosárba, Gold, silver, jewels, pearls as big as a fist, diamonds, rubies. arany, ezüst, akkora gyöngyök, mint az ökröm, gyémántok, rumintok, minden ott volt. Then she just remembered those two beautiful lotus petal eyes. De még mindig csak erre a két csodálatos lótuszszirom szemmel emlékezett.
Again and again she remembered those beautiful eyes. Újra és újra ezekre a csodálatos She thought, szemekre. what is the use of all this wealth? Mi haszna van ennek a gazdagságnak? She threw that basket in the Jamuna. Fogta, bedobta a kosarát a She wandered on Jamunába, down the bank of the Jamuna, és elindult a Jamuna partján, dancing and chanting. táncolva és énekelve. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. She was just dancing down the Jamuna like a mad woman. Mint egy őrült nő, úgy táncolt végig a Jamuna partján. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. She was never seen again. És sose többet nem látták. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. Somebody found the body and threw it to the fire. Valaki megtalálta a testét, és bedobta a tűzbe. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. Maybe one day, by the mercy of the Vaishnavas, and by hearing about Krishna, and by chanting his name, one day Krishna will come to see who's chanting. Egy napon majd a Vaishnavák kegyéből és a Szent Név éneklésének a kegyéből Krishna el fog jönni és megnézni, hogy ki az, aki énekel. Maybe by the mercy of the Vaishnavas, by the mercy of our gurus, by the mercy of Prabhupada, Krishna will come and look in your eyes. Egy napon majd a Vaishnavák, a lelki tanítómester, Srila Prabhupádnak a kegyéből Krishna el fog jönni és belenéz a szemetekbe. Govinda Damodara Madhaveti, Govinda Damodara Madhaveti. Bolo Nanda ke Lala ki, Krishna Kanhaiya Lal ki, Jai Jai Shri Radhe. Jai Gaur Hari Om. For the Holy Dham, Srila Prabhupada ki. Sit here, I will let my voice rest. Csak pihentetnem kell a hangom. Krsna. Köszönöm. Hare Krsna. Krishna Nam. Dina Bandhu Prabhu ki. Hare Krishna. Dina Bandhu Prabhu ki. Dina Bandhu Prabhu ki. Hare Krishna. Nagyon szépen köszönjük Dina Bandhu Prabhunak ezt a csodálatos leckét.